Jó estét kívánok! Önök Kiemelő című magazinműsorunkat látják. Mai vendégünkkel dr. Róna Tamással, a Mazsihisz Rabbi Testületének közelmúltban megválasztott elnökével. Többek között arról is beszélgetünk, melyek a fő célkitűzései. Bemutatjuk azt is, milyen lehetőségeket hordoz magában egy új és modern atlétikai centrum. Majd ellátogatunk a kecskeméti szennyvíz telepre, ahol ma 250 gyermek ismerkedett a víztisztítás folyamatával. Kezdünk is! Vendégünk Róna Tamás, a Magyarországi Zsidó Hitközségek Szövetségének Rabbi Testületének frissen megválasztott elnöke. Jó estét kívánok! Kezdjük sokan! Először is hadd gratuláljak önnek ehhez a tisztséghez, amely egy igen magas tisztség és kinevezés. És mesélje el nekünk, hogy tulajdonképpen mennyire lepte meg önt ez a választási eredmény. Meglepett. Körülbelül egy másfél héttel ezelőtt kértek fel a kollégáim, és kerestek meg, hogy elvállalnám-e a következő 4 évben a Rabbi Testület vezetését, és én nagy örömmel, megtisztelve mondtam erre igent, és ennek a hétnek a hétfői napjával volt a tisztújító esemény a Rabbi Testület életébe, és itt több mint 2/3 támogatással, ami nagyon fontos, mert hogy az ember, ha a közösségnek a jelentős bizalmát élvezi, akkor talán bátrabban tud a feladatok elé állni. És milyen feladatok várnak önre? Egyáltalán maga a Rabbi Testület milyen pozíciót tölt be, és maga a Mazsihisz milyen célokat, feladatokat tűz ki maga elé? Ugye a Mazsihisz egy ernyő szervezet, amiben az összes Magyarországon lévő neológ, zsidó hitközség tagi kapcsolódása van. Ennek az országos szervezetnek van egy egyházi vezetése, egy vallási irányadó testülete, amelynek a döntéseit, iránymutatásait, tanítását, vallási finom hangolását, azt a Mazsihisz világi vezetése nagy figyelemmel követi, és egy folyamatos együttműködés ben egyfajta szimbiózisban valósulnak meg a Rabbi Testület által meghatározott irányok. Természetesen minden pillanatnak megvannak a nehezebb, meg a még nehezebb kérdései. Nagyon fontos az oktatás. Az oktatás, amely például egy szeletet hagy emeljek ki. 5 évvel ezelőtt a magyar kormány lehetőséget biztosított és új ajtót nyitott a választhatóan kötelező hit és erkölcstan oktatásban, amely által olyan családokat és olyan gyerekeket érhettünk el, akiknek semmilyen kapcsolódása egészen eddig a pontig nem volt, illetve az egyházak számára is egy új oktatási pozíciót nyitott az oktatás nagy színpadán, amire azt gondolom, hogyha a nevelés tudományban mondjuk az elmúlt 150 évben monográfiákat olvasunk, akkor minden egyház és minden felekezetnek ez egy nagy óhaja volt, egy nagy álma, hogy hogyan lehet kilépni, és ez 5 évvel ezelőtt megszületett. Ez ugye folyamatosan számos kérdést hordoz, például a pedagógus életpályamodellben, a pedagógusok képzésének, kreditgyűjtésének a hátterét, amiről ugye az az egyház kell, hogy gondoskodjon. Oktatási anyagok kiadását, oktatási továbbképzések szervezését, és ez természetesen országos, sőt, tovább megyek, nemzetközi szinten. És ez ugye csak egy pici kis sejt töredék a teljes feladat skálán. Van egészségügyi háttere a Mazsihisznek, azaz működtetünk kórházat, ugyanúgy, mint a nagy történelmi egyházak, ahol
ugye folyamatosan szükség van új orvosi műszerek beszerzésére, szükség van a folyamatos munkavégzés feltételeinek a biztosítására, de a legnagyobb szükség az a betegek lelkében megtartandó és fenntartható remény folyamatos jelenléte. Emellett szociális háló, az idősek, a betegek, az elesettek számára milyen támogatási formát hogyan tudunk nyújtani, és természetesen minden modern kérdésnek megvan a történelmi prefigurációja, a történelmi előképe, mert hogy ezek nem most születtek, amióta mi emberek társadalomban élünk, azóta egy közösségnek számos kérdéssel kell, hogy szembesüljön, és hát ezekre a kérdésekre próbálunk közösen választ találni. Tehát ez egy nagyon komplex tér, amiben a keresztény-zsidó párbeszéd nagyon fontos és kiemelt helyen van. Többek között azért, mert számos olyan érték az elmúlt évek, évtizedek során közös érték erősödött meg, ami még inkább a közös út lámpásaiként erősíti az együttműködést itthon is, és a határainkon túl is. Az, hogy ön kecskeméti székhelyű, ez milyen változásokat fog esetleg okozni a vidéki zsidóság és a fővárosi zsidó közösségek életében, illetve Kecskemét számára mit jelent? Hát nem biztos, hogy kimerítő választ fogok tudni adni a kiváló kérdésre, mert hogy a kérdésnek az egyik spektruma, azt úgy gondolom, hogy részben majd a jövő fogja meghatározni, de amire tudok választ adni, az eddigi hitközségi történetben, amióta a Mazsisz létezik, és amióta akár a jogelődjéről a 90-es évek előtt a MIOK-ként működött a Magyarországi Egyházak, Zsidó Egyházak Szövetsége, mindig és minden esetben budapesti volt a rabbi testület elnöke, mert hogy Budapesthez kötődik számos olyan intézmény, számos olyan kommunikációs csatorna, amely miatt helyben kell lenni. Tehát ez egy egészen új helyzetet teremt, és az is ehhez hozzájárul, hogy én nem is szeretnék elmozdulni Kecskemétről, mert az elmúlt 22 évben nagyon megszerettem a híres várost, és lassan remélem már nem gyütmentként gondolnak rám, és természetesen ezért próbáltam, és fogok is próbálni minél többet tenni. Tehát azt gondolom, hogy mint ahogy Budapest-Esztergom, Győr, vagy Debrecen viszonylatában, ahol egyházfőknek a székhelyeként működnek ezek a városok, és amelyek hatással vannak a város vallási és kulturális életére, értéképítőként, illetve értékek becsatornázásaként. Én remélem, hiszem és szeretnék is tenni minél többet, hogy ez ezzel az új szolgálati lehetőséggel Kecskemét számára is értékeket tudja hozni. Hallottunk az előbb a Mazsisz általános feladatairól, de önnek vannak-e már személyes céljai, esetleg konkrétumok, amik lebegnek a szeme előtt? Mindig, hogyha építkezünk, akkor az alapot kell erősen letenni. Ez pedig úgy hiszem, hogy akkor lehet erős ez az alap, hogyha a rabbi kollégákban felmerülő kérdések, nehézségek, adott esetben olyan problémák, amiket nem lehetett, vagy nem volt rá megoldás, hogy hogyan lehetne kezelni, ezekre szeretnék minél nagyobb erővel rálátni, és itt közösen a kollégákkal megoldásokat keresni. Természetesen párhuzamosan mind az oktatás, amiket említettem, mind az egészségügy, mind a szociális támogatási rendszer, illetve hát ugye elsősorban a rabbi testületnek a feladata az, hogy az állandó hitéletet erősítse,
hogy a zsinagógák minél színesebb és minél több programot tudjanak adni rituális részben, és adott esetben kulturális térben is egyaránt. A keresztény, elsősorban a katolikus egyházzal szemben egy fajta elvárás, hogy úgymond haladjon a korral, elsősorban a közösségépítés, illetve a közösség megtartása miatt egyesek szerint szükség van a változásra. A zsidó vallással szemben van-e ilyen elvárás? Akarnak-e ennek megfelelni? Itt számos erőtér jelenik meg körülöttünk. A kor szellemisége, amelyben a technokrácia és az idő beosztása egyfajta zűrzavar felé tereli részben az embereket, mert hogy dolgozni kell, közben azért minden elérhető már az interneten, egyik oldalon megkönnyíti az életünket, másik oldalon pedig elszemélyteleníti a társas létet. Meg kell találni mindig és mindenben az egyensúlyt. Hogyha az egyensúly jó és jelen van, és nem esünk át se az egyik, se a másik oldalra, a közösség épül általa, és mi is épülünk általa, a lovag gyeplője meg van tartva, akkor sok mindenből lehet és kell építkezni, de hogy egy modernkori szófordulattal éljek, tehát abban a világban vagyunk, ahol Chuck Norris képes kitépni egy lapot a Facebookból, tehát ebben a közegben nekünk természetesen nyitott szellemmel és szívvel kell fogadni a közösség igényeit, és megtalálni a közösség igénye szerint, de mindig az egyensúlyt, amely a jó teremtő által tanításokat átadva, azokat megőrizve, de a 21. század igényei szerint nem túlzásba esve, harmonikusan működik. Nemrégiben Seiber Sándor díjat kapott. Milyennek a kitüntetésnek a jelentősége az ön számára? Seiber Sándor professzor úr a 20. század legnagyobb rabbi tudós alakja, aki az 50-60-as évektől kezdve Arany János legnagyobb kutatója volt, elismert kutatója, aki a legnagyobb egyetemek díszdoktoraként világhírt hozott a hazánknak. Hát ez egy nagy kihívás, amiben próbálok erőm szerint lépéseket tenni, de hát ő egy igazi géniusza, és hát nem véletlenül róla lett elnevezve ez a díj. Nagyon nagy megtiszteltetés, és hát a tudomány, illetve a népszerű tudomány, mert amíg a tudomány fellegvára elzárt, addig a népszerű, a hétköznapok nyelvezetében elhangzó gondolatok, az mindenki számára elérhető, és ez egy nagy-nagy feladat, hogy a rabbinak, a lelkésznek folyamatosan ezt a becsatornázást azt gondolom, hogy fent kell tartani, hogy a közösségeink számára a tudást, a tanító szót átadhatóvá tegyük, és átvehetővé. Sok sikert kívánok ehhez. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött. Én is köszönöm. Városunk sportolói már 3 hete lelkesen tesztelik a hivatalosan ma átadott Kecskeméti Atlétikai Központot. A létesítmény mérföldkő a híres város sportéletében, de turisztikai ereje is meghatározó lesz a jövőben. A ma átadott Kecskeméti Atlétikai Központot már 3 hete próbaüzemre bocsátották. A fiatal atléták lelkesen tesztelik a kifejezetten nekik kialakított korszerű pályát. Edzőjük szerint is úgy érzik, van egy otthonuk végre. Ez egy óriási minőségi változás.
a korábbi feltételekhez képest, hiszen Salakos pályán, illetve a Táncid utca iskola sportudvarán készültek az atlétáink, és ennek ellenére azt gondolom, hogy egészen jó eredményeket értek el. És hát nyilvánvalóan ez a létesítmény szolgálja az összes többi sportágat, illetve azokat a sportolókat, akik tömegsportolóként vagy szabadidős sportolóként használni kívánják. Tehát ez egy nagyon nagy lépés előre a város sport életében. Van egy korszerű létesítmény, amit mindenki örömmel használ. Hány atlétánk van jelenleg Kecskeméten? Igazából akik regisztráltak, tehát a versenyrendszerben benne vannak, annak 100 fölött van valamennyivel a létszámuk, és hát vannak az előkészítő csoportok. Én azt gondolom, hogy olyan 200 atléta van a városban, aki szervezetten készül atlétikai sportágra. Az ifjú sportolók felkészüléséhez minden rendelkezésre áll a centrum területén. Van olyan verseny, amelyet hamarosan már az új sportközpontban szervezhetnek meg. Még nincs kiépített elektromos időmérés, azért vannak eszközök, amik hiányoznak egy komplet verseny megrendezéséhez, de bizonyos típusú versenyeket már rendezhetünk. Április 29-én például a Diákolimpia megyei középiskolás verseny már itt lesz ezen a pályán, és utána az általános iskoláké. Ahhoz, hogy a Magyar Atlétikai Szövetség versenyrendszerében hivatalos verseny legyen, ahhoz több feltételnek kell meglennie. Ezen dolgozik a város egyébként. Szenes Márton, a fenntartó híres Sport Nonprofit Kft. Ügyvezető igazgatója úgy fogalmazott, hogy az atlétikának eddig viszonylag mostoha körülmények között kellett folytatnia a munkát. Ezzel együtt gyönyörű eredményeket értek el a fiatal atléták. Most egy lépéssel tovább lépünk a sportok királynőjének. Megteremtődött egy olyan létesítmény, ahol most már nem feltétlenül csak az utánpótlás nevelés, hanem a felnőtt sportnak is megvan a helye, sőt, nemzetközi versenyek megrendezésére is alkalmas ez az atlétikai centrum. Már tudjuk, hogy nagyon nagy igény lesz ennek a használatára valóban nem csak az atléták részéről, hanem más sportágaknál is. Egy alapépítő sportága az atlétika, és szeretnénk megteremteni a lakosság számára is a futókörnek, a külső futópályának a használatát. Az időbeosztást most még nem tudjuk megmondani, de úgy igyekszünk kialakítani, hogy tényleg mindenkinek megfelelő hely és idő jusson a saját edzéseihez, illetőleg a hobbi futásokhoz. Kecskemét város vezetése komoly reményeket fűz az atlétikai centrumhoz. A létesítmény kiválóan alkalmas arra, hogy rangos nemzetközi sportesemények helyszíne legyen, ami növekvő vendégészaka számokat is kilátásba helyez. Azon túlmenően, hogy a hivatásos sportolóink és a szabadidős sportolóink tudják használni, ugye a lakosságnak is megkeressük azt a felületét, akik egy kicsit komolyabban edzenek, nem csak futnak, hanem egy-egy maratonon részt vesznek, vagy mert egyre sikeresebbek ezek az események, akkor ők tudjanak itt a kültéri futókörön edzeni, ez is egy fontos szempontunk, de a másik fontos szempont, hogy egy olyan létesítményt sikerült fejleszteni, ami nemzetközi versenyek megrendezésére is alkalmas lesz. Már rögtön a következő évben, 2020-ban a nemzetközi gyermekjátékokat is egy komoly központi helyszínévé tud válni. A Föld napja alkalmából nyílt napot tartott a Bácsvíz ZRT, szennyvíztisztító telepe az iskolások számára. Az eseményt több mint 20 éve minden évben megszervezik, hogy a gyerekek betekintést nyerjenek a víztisztítás folyamataiba. A biogáz képződik, és ezt a biogázt, ezt pedig látod, hogy nagy bufiszerű bolygók átérben. A Föld napja alkalmából iskolások látogattak el szerdán a Bácsvíz ZRT szennyvíztisztító telepére, hogy megismerjék a szennyvíztisztítás útját. Több mint 20 éve szervezik meg ezt a nyílt napot, hogy a gyerekek bővítsék tudásukat. Mindig nagy örömmel nyitjuk meg a kapuinkat, amikor vízvilágnapja vagy a Föld napja kapcsán iskolás csoportokat fogadhatunk. Hisszük, hogy a csatornahasználati kultúra elsajátítása már gyerekkorban kezdődik, és az is a célunk, hogy megismertessük az itt zajló folyamatokat a gyerekekkel, mert úgy gondoljuk, hogy a környezettudatosságban, illetve a mindennapokban hasznosítható tudásra tesznek szert ezáltal. A nap célja, hogy a gyerekek tisztában legyenek azzal, hogy mit ne tegyenek a szennyvíz csatornába. Persze fontos az is, hogy ne csak a szennyvíz tisztításról nyerjenek képet, hanem arról is, hogy ez hogyan hat a környezetre. Annál könnyebben oldódik a vízben a levegő, minél kisebb buborékok formájában jön ki. Ezért kell ilyen nagyon pici, ez lézerrel van kiukasztva. Tulajdonképpen itt egy ilyen kertszerű, parkszerű területen járnak, ahol
az addigi kialakult esetleg rossz benyomást, amit erre gondoltak egy szennyvíztisztításról, ezt megpróbáljuk egy kicsit formálni, pozitív benyomást kelteni bennük. Nagyjából 250 általános iskolás diák érkezett a szerdai nyílt napra. Az intézmények pedagógusai számára fontos, hogy a gyerekek lássák és tapasztalják a környezetükben végbe menő folyamatokat. A vízvilágnapja kapcsán voltunk a víztisztító telepen, és nagyon fontos folyamatokat láttunk, és nagyon tetszett a gyerekeknek, hiszen azt meglátni, hogy hogyan dolgozzák fel azt a vizet, illetve hogyan tisztítják azt a vizet, ami a földből előtör, az nagyon érdekes volt. És hát fontosnak tartottuk azt is, hogy azt a másik folyamatot, amikor már ebből szennyvíz születik, akkor az hova kerül, és abból mi lesz. És most megtapasztaltuk, hogy bizony az is visszakerül a természetbe. A diákok tanáraikkal végig mentek a nyílt napon a szennyvíztisztítás teljes technológiáján, folyamatán. Láthatták a szennyvíz beérkezését, és képet kaphattak arról, hogy milyen színe és szaga van annak, amit a lakásunkból egészen a telepig továbbítanak a csővezetékek. Megtekinthették azt is, hogy hogyan szűrik majd tisztul a víz, illetve megismerhették a biológiai tisztítás folyamatát is. A gyerekek lelkesen meséltek stábunknak a látottakról. A buborékos víz, ahol az nem lehet ugye fennmaradni az buborékok miatt, és 4 méter mély a medence, és azért tetszett, mert nem volt büdös ott. A szennyvíznek a tisztulását, és hogy hogyan tisztul ki, meg hogy amit kitisztítanak, abban egy részéből virághamok is lesz. A nyílt nap végére mindenki megismerte a szennyvíztisztítás útját és azt, hogy milyen formában tudják újra hasznosítani a lebomló anyagokat. A kiemelőben minden nap egy-egy tematikus műsorral várjuk Önöket. Ma nyugdíjas magazinunkat, a Siestát láthatják.